Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit! Én vagyok az Ismételten, és egy újabb videót hoztam el nektek, amiben nem mást, mint Dybalát szeretném nektek bemutatni, a TóTV lapját. Igazából azt is meg fogom mutatni, hogy tudjátok megszerezni, milyen lapokkal tudjátok upgrade-elni. Látjátok, amúgy alapban 87-es, neked most pedig már 91-es, de hát nézzük is meg akkor a statjait, és hogy milyen trétjei vannak, és hogy miért is ajánlom. Hát srácok, az egyik az, hogy 98-as pace van, 11-es training levelen, ami szerintem brutális. 107-es shooting, pontosan lő, nagyon erőset, és szinte mindent berúg. Hogyha már kicsit erősebb kapus van, például Neuer, hasonló kapusok, akkor már nyilván változhat is a téma, de általában minden berúg. 92-es passzja van, srácok, ez mindenre jó, hosszú indítások, rövid passzok, emelt passzok, stb. Sorolhatnám nagyon sokáig, de hát ezeket úgyis tudjátok. 101-es driblingje van, cselezni is nagyon tud, csak néha a fizikája miatt, ami látjátok is, hogy 66-os, hát nem mindig sikerül neki. Valamikor elesik a másik játékosba, de hát na, megesik. Valamiért szokták mondani. Hát arról a 44-es defendingről meg nincs mit beszélni, mert egy csatáról van szó, szóval védekeznie nem kell tudni. Látjátok, nekem most 4 szintet vittem bele, szóval 5-ös szinten el lehet vinni 92-es OVR-ig. Na, és akkor nézzük a trétjeit, mert hiszen majdnem 8 trétje van. Az egyik az a roulette, a második az a mask, a híres Dybala gólőröm, mint ahogyan tudjátok is. Injury prone, egy finest shoot, flare traits, ez a finest shoot amúgy ez a legjobb, ami szerintem Dybalának van, playmaker, ez is nagyon jó. Ja, meg persze a roulette is, de hát az outside foot shot, meg egy úgy szintén jó trait, hát igazából csak jó traitjei vannak. Work rate height és a work rate depth az low, mint láthatjátok is, de hát mint mondtam, egy csatáról van szó, ez a kártyalapja, de ugye van cam meg CM pozícióba is Dybala lap a játékba. Ja, és még amit meg akartam mutatni nektek, hogy transferem most 15 milliót ér. Hát nem, 15 milliót nem, inkább olyan 13 millió, ja, ott van 13 millió. Szerintem egy teljesen reális ár, nagyon jó játékos, 15 millióról esett le, megéri srácok kiszedni, és megmutatom azt, hogy honnan is tudjátok megszerezni. Beléptek az Exchange-be, rányomtok a TóTV-re, és itt megcsináljátok az adott küldetést, amit kell csinálni, hozzáadtok játékosokat, és beexchange-elitek. Nem biztos, hogy Dybalát fogtok kapni, lehet Van Dijk, stb. Alexander-Arnold, meg ilyenek, de szerintem Dybala a legjobb. Nekem pont kellett a csatárba, szóval, srácok, ennyi lett volna ez a videó. Írjátok meg, hogy ki legyen a következő játékos, akit megnézzük a trétjeit, felupgrade-elünk, és elmondom nektek róla a véleményemet. Szóval, ne felejtsetek el feliratkozni, dobni egy lájkot, és kommentbe megírni a ti kedvenc focistátokat, hogy felupgrade-eljem, és mondjak egy véleményt róla. Legyetek jók, srácok, sziasztok!